Sziasztok, Joe vagyok. Mai alanyunk egy Hyundai i30, méghozzá a Hugomék i30-asa. Jelenleg ezt a sógorom hajtja. Látjátok, hogy nincs rajta oldalt a küszöbtakaró. Nos, itt van. Ugye az volt a probléma vele, hogy amikor a pici unokaöcsém szállt be az autóba, mindig rálépett erre, és elkezdett eltöredezni. Ott már olyan két oldal ragasztóval volt fölmókolva. Ez a fő ok, hogy cseréljünk meg, hogyha már itt van, akkor csinálunk rajta egy gyors olaj- és szűrőcserét. Tartsatok ma is velem! Ja, úgy állunk, hogy itt van már a új küszöb, ezt én már le is fényeztem. Bármilyen hihetetlen, Litvániából jött be az alkatrész, féláron, mint hogyha megvettem volna itthon. De teszem a másik mellé, csak hogy így látszik, hogy mi az, ami hiányzik belőle a másikból, az eredetiből. És amikor ezt akartam leszedni, gyakorlatilag az összes patent eltört a műanyagnál. Ez meg így érkezett, hogy benne van szépen minden, aminek benne kell lennie. Úgyhogy ez így megy vissza. Annyi, hogy ez nyers műanyagként jött, és ezt én gyorsan sprayből lefényeztem. És most hozták az autót, hogy föl tudjam rá tenni. Na, nem ezzel kezdek, hanem az olajcserével, szűrőcserével kezdek, és hát mutatom, hogy mit csinálok. Igazából nem szoktam Hyundai-t csinálni, fogalmam nincs, hogy mi hol van, úgyhogy ez egy érdekes kis szösszenet lesz. Amúgy tök jó állapotú kis autó ez. Eléggé szerették Hugomék, neki két Hyundaijuk van. Van egy elektromos Konájuk, most azzal jár Hugom, ezzel meg most sógor melózni. Gyanús, hogy itt lesz a... hoppá, itt van. A légszűrőház. Az ott már ki is van nyitva. Basszus, az is ki van nyitva. És az rajta volt. Oké. Hát ráfér egy friss szűrő. Na. Blueprint cuccokat vettem, ezeket szeretem használni általában. Méretpontos, közepes árfekvésű, megfelelő minőségű cuccokat árulnak. Szeretem Hondába is tenni. Oké. Eddig piros pont a Hyundai-nak. Na, ez még nem megy a helyére. Fúj. Nincs a helyén. Ne helyén van. Azért mondom. Na, tehát eddig piros pont a Hyundai-nak. Visszavon, nincs, de van. Szóval eddig piros pont a Hyundai-nak, mert konkrétan 1 perc 50 másodpercet kicseréltem ezt a légszűrőt. Nézzük, mi a követ. Azt mondja, az olajszűrő, ez pedig egy pollenszűrő. Gondolom a kesztyű tartóba. Mindjárt megnézzük. Bocs a zenéjére, a szomszédok mulatnak. Hétvége van, megint ám. Okay. Na, ott lesz bent. Az lesz a... Ja, kiborítottam minden izét szépen, a kesztyűtartót. Úgyhogy ott lesz benn a pollenszűrő. Majd ezt egy kézzel ki tudom venni. Két kéz kell hozzá. Na, leteszlek benneteket, ezt megmutatom, hogy ki. Ja. Na, levettem ezt a kis borítást. Azt a cucmákot össze kellett ott nyomni. És akkor le is jött, és itt ment a szűrőnk. Filtron odaír. Poland. Hú! Hát megérett a cserére. Várjunk. Látjátok, hogy
Azért ez már ganés volt. És itt a blueprint. Ránézésre jól néz ki. Ezt nem fogom tudni megint egy kézzel kibontani. Kibontva. Blueprint. Visszavarázsoljuk ezt a takaróbizbaszt. Szóval be. Láttok ebből ti valamit egyáltalán? Kész. Visszacsukjuk ezt így tök simán ki lehet pattintani a izéjét. A kesztyűtartóját. Még egy kézem, hogy vissza tudom pattintani. Szerintem igen. Menjen meg oda. Ezt nézzétek, srácok, itt a olajszűrő. Most néztem meg, ez egy 5000-et futott olaj, csak egy éves, és én igazából nem hiszek az évenkénti olajcserébe, én a futás teljesítményesbe hiszek, viszont baszott nagy respekt a Hyundai-nak, hogy fogtam és benyújtam és lecsavartam az olajszűrőt. Na, leeresztem a olajat, teszünk fel egy új szűrőt, aztán haladunk. A világ legjobb autója az i30-as. Itt a földön megemelés nélkül áll az autó, és én lecseréltem az olajat benne. Gyakorlatilag mindenhez simán hozzáférni. Itt fekszek az autó előtt, és csöpög ki szépen belőle az olaj. Most hagyom ezt csöpögni, keresek egy új roppantógyűrűt ehhez a csavarhoz, fölpucolom az oldalt, addig szépen kicsöpög belőle a olaj, és akkor ezt gyönyörű szépen vissza tudom majd tenni. De komolyan, hát nézzétek meg, srácok, tehát így nettó pakisztániba, a földön megemelés nélkül, semmi nélkül, így lecseréltem az olajat benne. Teljesen jó ez az autó, komolyan. Fú, elképesztő mi van most itt a kis műhelyben is, alkatrészek ugye mindenhol. Viszont lehet, hogy a Hondás roppantógyűrű tökéletes lesz erre a Hyundai. Nézzétek csak. Egyre szimpatikusabb nekem ez az autó. Ez itt, ami rajta volt, a jobb oldali, ez ami meg most fölteszek rá. Unixos, elvileg Hondához való. Kicsit laza, de ez meg gyerekek, ennyi, kész az olajcsere. Beletöltöttem a friss olajat. Mennyire látszik nektek, de jó kicsit fa tele fölött van. Perfect. Perfectnek mondanám. Ja. Jó, nagyon közel van a világ legjobb autójához. Ilyen könnyen ki tudtam cserélni benne az olajat. Na, nézzük a oldalát. Hát srácok, ezen a küszöbön nem volt mit mutatni. Az összes patent rajta volt, fölment a helyére. Ezt kellett még ugye utólag visszatenni. Ez 3 darab csavar, 1, 2, 3, meg alul egy patent, és ennyi. Na, ez könnyű volt. Ez az egész autót könnyű volt megcsinálni. Úgyhogy fönt van az új küszöb rajta. Na, ez itt egy gyors videó lett. Semmi extra. Úgyhogy Joe voltam, tartsatok majd is velem. Iratkozzatok föl, lájkoljatok, kommenteljetek és osszátok is meg. Kösz!